Kosztolányi Dezső, Zsivajgó természet, hatodik rész. Rovarok beszéde. Méh. Nők, ide tekintsetek! Íme a kaptár, a legősibb nőállam, ahol föltétlenül mi uralkodunk, s minden értünk, miattunk történik. Mi, államalkotó asszonyok, éles tűvel szájunkban dolgozunk imádott királynénkért, virágport gyűjtünk, mézelünk, viaszkolunk, sejteket építünk a jövendőnek, a termékenységnek. Körülöttünk sedes után lézengenek bamba hímjeink. Esténként, ha a munkából fáradtan hazatérünk, egy átszállóval, a henyeférfiak récegre isszák magukat azzal a mézzel, melyet mi gyűjtöttünk, sorkolva alszanak el. Egyelőre tűrtelemek ebben a mintaszerű társadalomban, de aztán, hogy a nászrepüléskor elvégezték egyetlen feladatukat, s királynőket megtermékenyítették, könyörtelenül szíven szúrjuk őket, hulláikat pedig kidobjuk a kasból dolgozónők, orvosnők, hivatalnoknők, gépírónők, takarítónők, s minden más nővéreink a világon. Meddig tűrítek még zsarnok férjetek basáskodásait? Feministák, egyesüljünk! Kérész Sajnos én már frázis lettem. Nyilván csak parlamenti beszédekből ösmertek. De azért kérész életű vagyok én is. Mint az ellenzéki szónokok szerint minden kormány. 24 óráig élek mint a frázisok általában. Tücsök Fekete frakkunkban a népzenészek vagyunk. Apró nyiretjűinket húzogatjuk, vonogatjuk, s akkor a holdfényes tájon olyan muzsika támad, mint a falusi malacban a távoli cincogása. Szegényes nóta, de ingyen van, sose tányérozunk. Emellett süketek is vagyunk, mint az ágyú. Jean-Henri Fabre, a tücskök királya kimutatta, hogy semmit se hallunk, még tulajdon muzsikánkat sem. Ez önzetlenségünket bizonyítja, mert csak mulattatunk, de nem mulatunk. Másrészt magyarázza azt is, hogy miért piricskelünk állandóan. Ha meghallanók egyhangú, szomorú zenénket, talán szégyenkeznénk, és örökre elnémulnánk. Termesz Csak így röviden közlöm, hogy tegnap 70 ezer gyermekem született. Nálunk ez így szokás. Bevallom, az egy nem igen értem. Poloska ragaszkodom az emberhez. Mások kalandoznak künn a szabadban, én bámulom a civilizációt, a nagyvárost, a huszadik század meg annyi csodálatos vívmányát. Természetem szelid. Békésen óhajtanék élni, s ágyban, párnák közt meghalni, késő koromban. De sok ellenségem van. A barbár militaristák, akik nem értik világboldogító pacifizmusom, éjszakánként véres háborúkat vívnak velem minden megengedett és meg nem engedett fegyverrel. Utóbb már a kék savat, a mérgező gázokat is alkalmazzák. Ez ellen legközelebb fölszólalok a Népszövetségben. Hangya Földmivelő a hangya, a szorgalom a kenyere, s kalandja. Ha landja nyár, nézi, hogy nőtérre a kalandja. kötő. Én, lenge vízi tündérke, tavi balerina üvegszárnyammal, karcsú barna testemmel alkonyatkor, színháznyitás idején lejtem fátyoltáncomat, kék, lila, sárga, zöld kardalos nőim között. A rendezés Reinhardté, a díszlet Baxté. Szunyogok musikálnak hozzá, melyeket később meg is eszem. Egyébként szívesen fölhalom kartárs nőimet is, a szitakötőket. Soha se csodálkozzanak ezen. Primadonna vagyok. Pók Betörők, képzeljétek, hogy mikor az ötödik emeleten dolgoztok, s rajtatok üt a rendőrség, egyszerűen leköptök, a nyálatokból hosszú, szívós sejemkötél keletkezik, s azon leereszkedtek légtornászok módjára a földre. Ez az én esetem. Irigyeltek? Bolha A hölgyeket a 18. században, mikor még szépségflastromot, krinolint viseltek, esténként egyén szórakoztattam a gyertyalánknál, azóta velünk egy jövedelmező iparágnak alapját vetették meg, a Bolha Színháznak. Hivatásos artisták lettünk, erőművészek, ezermesterek, a rovarok csepűrágói. Vásárokon pöttönérckosikat, ágyukat vontatunk, egyenruhában, katonasipkában. Igazgatónk a karján táplál bennünket, tulajdonvérével. Szegény színésztársaim, tudjátok meg, hogy mi vagyunk az egyetlen színészek, akik az igazgatónk vérét szívjuk. Légy! Az egyiptomi hitrege azt mondja, hogy Belzebub, a legyek istene, egyszer az orrát piszkálta, és azt a csúnyaságot, amit kivett belőle, eldobta. Abból született a légy, a szárnyas szemét, a repülő piszok. Ma uralkodunk a földön. Nincsen állatfaj, mely velünk számban vetekedhetnék. Emellett sokféle erényünk van. Mindenek előtt követjük az embert, bölcsőjétől a koporsójáig, de még ott sem válunk el tőle. Őrangyala nem olyan hűséges hozzá, mint mi, kis zümmögő ördögök. Kíváncsiságunk egyszerűen zseniális. Semmi sem idegen tőlünk, ami emberi. Belejtjük orrunkat mindenféle bűzös, moskos magánügybe. A pöcegödörben otthonosabbak vagyunk, mint a naturalizmus. Első jelenünk meg mindenütt. Fürgeségnél csak álhatatosságunk nagyobb. Ha az államférfiak, tudósok, művészek orrára szállunk, Hiába hessegetnek el, mindaddig vissza-vissza még nem nyilatkoznak. Nemzetközi hírszolgálatot is teljesítünk. A híreket és a kolerát egyaránt terjesztjük. Hivatásunkból kifolyólag a vasúton, újabban a repülőgépen is, szabad ilyegyel utazunk. Szöcske 250-szer akkorát ugrunk, mint a testünk. Elevent száfolatai vagyunk annak a mondásnak, hogy a természetben nincs ugrás. Szunyog. Hopp, már is röpülök, egy rubint csöppel, mely a lámpafényben bíborlik, a meleg, 37 fokos véreddel, egyéniséged egy parányával. Te fölkiáltasz. Segítség, lopják az életem. De ekkor én már messze szállok, viszem bíbor kincsemet, mint egy ékszertolvaj. Fülbe mászó. Akármelyik operet melódiával fölveszem a versenyt. Sáska. A bőtölő jámbor remeték annak idején mézzelettek meg bennünket. Aztán minket vádolnak azzal, hogy falánkok vagyunk. Eddig még egyetlen remetét sem ettünk meg. Darázs Fekete sárga gyilkos, tör kezében, darázs. Izgága röpte, ideges zúgása, varázs. A seb, melyet döf, izzó, lángoló vad, parázs. Vége a hatodik résznek.